A szándék az, hogy egy teljes keresztmetszetet mutassunk a magyar lakásállományról, és erre azért van szükség, hogy megalapozzunk egy valóságos, átfogó lakáspolitikát. Ilyen lakáspolitika, azt mondhatjuk, hogy az utóbbi évtizedekben egyáltalán nem létezett. Miről van szó? Egy lakáspolitika nem egy kormányzati ciklust kell, hogy kiszolgáljon, hanem legalább az épületek teljes életciklusára kell, hogy kiterjedjen. Egy életciklus lakóépületek esetében 80-100 év is lehet. Tehát igenis egy 100 éves távlatban gondolkodó lakáspolitikára kell gondolni, ami abból ered, hogy az épületek, amiből lakások esetében Magyarországon 4,3 millió van, tehát ezek az épületek folyamatosan elhasználódnak. Ugye egy épület életciklusa az 80-100 év, de közben 25-30 évente átesik egy felújításon. Ez is egy kérdés, hogy egy felújítás mit célozzon, és hogy a lakásállomány kellő ütemben megújuljon, ehhez minimálisan évente ennek a megfelelő hányadának, mondjuk 1%-ának kell új lakásként fölépülni, csak azért, hogy az állaga szinten maradjon. Na most érdekes belegondolni, hogy ez mit jelent. Tehát ez azt jelenti, hogy ma Magyarországon minden évben minimálisan 43-44 ezer új lakásnak kell épülni. Nyilván közben kihullanak a lakásválasztékból ezzel megfelelő arányban az elhasználódott lakások. Tehát ez egy megújító jellegű építés, és nem egy növekedést szolgáló építés. Tehát hogyha megugrana a népességszám, akkor ennél nagyobb számra lenne szükség. Viszont ha ettől elmaradunk, ez a lakásállomány folyamatos leépülését eredményezi, ezért figyelmeztető jel az, hogy 2013 során körülbelül a statisztikai adatok szerint 7000 új lakás épült. Tehát ez azt jelenti, hogy radikális, átlagos állag leromlás készül, vagy folyik, és ezzel párhuzamosan azt is meg kell nézni, hogy a felújítások milyen ütemben folynak. Hogyha ezeknek a ciklikus ideje 25-30 évnél hosszabbra nyúlik, akkor szintén az állag leromlásával számolhatunk. A felújításoknak nem csak az a célja, hogy az elavult épületgépészeti berendezéseket megújítsuk, amiknek viszonylag gyors az amortizációja, hanem a tartósabb épületszerkezeteket, mondjuk a hőszigeteléseket és egyéb passzív eszközöket megfelelő színvonalon felújítsuk, hogy például az épület működési költségei alacsonyak legyenek. Tehát itt az energiahatékonysági felújítások a legfontosabb tétel, mert hogyha egyszer tisztességesen nyúlunk hozzá az épülethez, épületenergetikai szempontból, akkor ez az épület életciklusának teljes hátralévő idején már a jótékony hatását ki tudja fejteni.